Az országgyűlési választásokhoz közeledve a miniszterelnök is beszállt a kampányba. Az elmúlt napokban az ország több pontján tartott beszédet, ezeket azonban kizárólag zárt körben hirdetik meg, és csak utólag a Facebookról lehet értesülni, hogy mit és hol mondott a miniszterelnök. Mi szerettünk volna megnézni egy ilyen rendezvényt, ezért először Egerben voltunk, ahová egy olvasói tipp alapján jutottunk el. Most megmutatjuk, hogy ott mi történt. Sziasztok, ti honnan jöttetek? Jó napot kívánok! Jó napot! Budapestről. Értem. Simon Dániel. A miniszterelnök úr stábjából vannak, vagy nem? Nem, a telex.hu-nak vagyunk az újságíró. Aha, mert nem sajtónyilvános a rendezvény. A miniszterelnöknek a kampányeseménye nem sajtónyilvános? Hát én nem tudom, ez a rendezvény, én ha jól tudom, akkor komoly közérdek fűződik, hogy sajtónyilvános legyen a miniszterelnöknek a megszólalása. Hát vannak sajtónyilvános megszólásai, azon nincsenek. Hát ezt tőle kérdezi, meg ne tőle. Mi megkérdeztünk tőle, és nem kapunk választ. Ezért jöttünk most ide. A helyzet az, hogy a miniszterelnök kampányeseménye 4 nappal az országgyűlési választások előtt nem sajtónyilvános, ezért minket nem engednek be, és arrébb is tessékeltek az előbb a biztonsági őrök, és csak itt állhatunk, ami már nem számít magánterületnek. Kiket hívnak meg ide egyébként, mert ez úgy tűnik, hogy egy ilyen nagyon válogatott társaságot engednek csak be ide, minket például a sajtót nem engednek be. A sajtóba is megválasztották azt, hogy kit engednek be. Erről ennyit. Ön honnan értesült erről az eseményről? A Fidesztől. Nyilván a Fidesz közeli embereket hívják. A sajtó sajnos olyan, hogy amit mondanak, vagy írva van, annak az ellenkezőit is mondják, meg írva van. Én már ahhoz öreg vagyok, hogy cikcakba járjak az információk közt. Ön ehhez mit szól egyébként, hogy megválogatják, hogy kit engednek be és kit nem? Szólásszabadság van, mindenki azt gondol, amit akar. Köszönjük. Ez nem a sajtószabadság korlátozása? Nem. Szerintem nem. Nem. Tudjuk a néjeink közül, hogy mikor van itt Kövér Laci, mikor, hol vannak, nincs ebben semmi titok szerintem. Hát a telex.hu-nak naponta több százezer olvasója van, és mi hiába kérdezik a miniszterelnök sajtóosztályától, nekünk nem mondják el, hogy hol fog kampányozni. Maguk, biztos nem szimpatikusok. Én 70 éves koromban mondhatom, hogy szimpatikus vagyok neki. Egy perc zavarhatom, Bojki úr? Én nem szeretnék nyilatkozni. Csak tudom, hogy ön, ha jól tudom, ön a tulajdonosa a helyszínnek. Nem? Minket nem engednek be, hogy esetleg, ha ön azt mondaná, hogy bemehet a sajtó. Nekem ez a rendezvény, én a helyet adom, nem a... Hát mégiscsak akkor Hát értem, de... van szava azért ebben, nem? Értem, de a helyet adom a rendezvény. Nem akarja beengedni a független sajtót a miniszterelnök eseményére? Független sajtót, milyen független sajtó vagytok ti? 444, meg ilyen... Telex.hu. Az elmúlt másfél órában rengetegen érkeztek a miniszterelnök kampányrendezvényére, a legtöbben már bent vannak. Most viszont úgy tűnik, hogy hamarosan a miniszterelnök is megérkezik. Ezt onnan tudjuk, hogy a biztonsági emberek körülöttünk teljes készültségben vannak, és mi, amikor le akartunk sétálni az autónkhoz, akkor közölték, hogy most nem mehetünk arra. Ott a másik, nézd csak le. Megérkezett a miniszterelnök, és a stábja úgy intézte, hogy még azt se tudtuk felvenni, hogy kiszáll az autóból. 2 azonos kinézetű Volkswagen minibusz is jött, mind a 2 kék villogóval. Az egyik abból az irányból, a másik abból az irányból, és azt se lehetett tudni, hogy melyikben van a miniszterelnök. Aztán kiderült, hogy abból szállt ki, ami ott van most az épület előtt, és azóta már bent is van a rendezvényteremben. Ma újra próbálkozunk, a Veszprém megyei Dudaron vagyunk, ahova szintén egy olvasói tipp alapján jutottunk el. Itt a helyi művelődési házban tart beszédet a miniszterelnök. Csak egy mondat. Igen? Napot? Akkor azt kérném, hogy akkor ne használják. Nem nagyon lehetne. Mit nem lehet? Jó. Hogy érti? Ahogy mondom. De én nem értem. Kihez van szerencsém egyébként, bocsánat? Nem érti, akkor nem érti. Hát, hogyha elmondja, hogy mire gondol, akkor... Elmondtam. De mit nem lehet? A rendezvényre szeretnénk bemenni, a Sajnos telex.hu-nak vagyunk az lehetetlen. újságírói. Zakörű rendezvény. De a miniszterelnök tart beszédet, ha jól tudjuk, nem? Nem. Ez a zakörű rendezvény. És mi a rendezvény? Mi történik? Falusi szinten. Falusi szinten megbeszélés. Ugyanazt mondták, hogy nem jön ma ide a miniszterelnök, ehhez képest mégis elég komoly biztonsági készültség van egy község művelődési házához képest. Jó napot, Ovádi úr, egy percre a telex.hu-nak vagyunk az újságírói, hogy jön ma ide a miniszterelnök? Meg tudja mondani? Kérdezzünk meg természetesen. De ön tud róla, hogy jön ide? Megáll, esetleg válaszol nekünk egy-két kérdésre? Megkértük önöket az előbb, de helyszínt elhagyni. A helyszínt elhagyni? Igen. Hát közterületen vagyunk. Akkor
Akkor arra legyenek szívesek. Várhatjuk egy percre, a telex.hu-nak vagyunk az újságíró. Várj, figyelj ide, kedves, csak mondok De most valamit. tényleg? Nagyon szépen mondok De valamit. közterületen vagyunk, és elkezd lögdösni. Nem lehet. Uram, ezt ne csináljam, kérhetem. Jó, hogy a miniszterelnök rendezvényére jött? Igen. Felvehetjük, amit mond? Igen. Hogy mit tudni erről, hogy milyen esemény lesz itt? Próbáltunk beszélni az érkezőkkel, de még aki megállt, annak is szóltak, hogy ne álljon le velünk, és gyorsan menjen be az épületbe. Pár kérdést feltettünk önnek, esetleg? Lehet? Jó napot! A telex.hu-nak vagyunk az Telex.hu. újságíró. Igen. Hát azt mondjuk, hogy szeretnénk győzni. Fidesz, hajrá Fidesz, hajrá Fidesz. Várjál, nem lesz itt. Miniszterelnök úr, a telexnek egy kérdést feltehetünk? Rendezvény, ott kint kéne várakozni. De a kampányban miért nem? Miniszterelnök úr, mit szól a V4-ektől érkezett kritikákhoz? Nem jó helyen vannak az urak, mert ez itt Uram, ez közterület. magánterület, legyen szíves, hogy fáradunk közterületre, jó? Magánrendezvényről van szó. A rendezvény meglehetősen rövid volt, Orbán Viktor körülbelül 10 percet beszélt, és azóta már el is ment. A Telexnél fontosnak tartjuk, hogy a választások előtt a nyilvánosság tájékozódhasson arról, hogy a miniszterelnök mit gondol az ország aktuális ügyeiről. Ezért próbáltuk meg több kampányrendezvényen is kérdezni, hogy ne csak az általa megszabott keretek között nyilatkozzon, hanem újságírói kérdésekre is válaszoljon. Most arra lettünk volna kíváncsiak, hogy mit gondol a V4-ektől érkező kritikákról, hogy továbbra is azt tervezik-e, hogy az orosz állami Rosatommal építetik meg az új paksi blokkokat, hogy szerinte a választások után szükség lesz-e megszorításokra, illetve hogy miért titokban kampányol.